És itt a kültéri konyha, a pinyóasztallal. Itt egy tűzrakóhely. És egész idáig, sőt még tovább is tart. És ott a kerítés, ez már a szomszédé. És ott arra van a hidrofor, meg a tollaslabdaháló. Arra meg az út. És ott a távolban már látszik a kerítés. Ekkora hatalmas terület van itt. Külső rumtúr, mondhatni, hogy belülről is meg fogom majd mutogatni a helyet, majd egyszer. Itt egy kút. És itt volt egy medence, ami jelenleg nem üzemel, felújítás alatt van. A főbejárat a kapuval, elektromos. Túlvideó, egyelőre most csak innen a szobából. Ugye, bejárati ajtó. És itt van egy szekrény, még egy szekrény, ezeket már belaktam. Itt van két ágy, mind a kettőben van lakva. És van egy ventilátor, ez olyan jó időt tud csinálni. Főleg este. És itt a kilátás. Egyébként van nézzét, töltő is, itt erre a lámpához tartozik különböző USB töltő is, de hoztam is magammal, úgyhogy abból nincs hiány. Úgyhogy ez a egyik, és még van két ilyen szoba, illetve van egy dupla ágyas. Meg van egy közös konyha, meg egy nappali. És így néz ki a fürdőszoba. Akkor ezt is megmutatom. Van egy zuhanyzó. És itt egy fürdőkád. Itt pedig van egy WC. Meg egy ajtóagadás fele, de ez be van zárva. Itt egy ilyen fürdőszoba.